Sziasztok! Ma folytatódik az andalusz kalandunk, ma Cordobával kezdünk, és aztán még sok érdekes helyre el fogunk látogatni. Most a zsidó negyedben vagyunk, ahol a középkori Spanyolország egyik legnagyobb zsidó közössége élt. Akkor most nézzük meg a zsinagógát. Elég szűkek itt az utcák, de ez nem hiába van, mert ugye minél közelebb vannak a falak egymáshoz, annál jobb árnyékot ad, és annál hűvösebb van itt a kis utcákban. No se sabe lo que tienes hasta el día que tú lo pierdes. Srácok, ez valami katasztrófa. Szombat van, és tele van ilyen csoportokkal, nyugdíjas csoportokkal, megállnak ezeken a szűk utcákon, és képtelenség közlekedni. Ha valamire, akkor erre egyáltalán nem vágytunk, borzasztóak, és senki senkire nincs tekintettel, nem lehet haladni, ők megállnak az egész kis sikátorba egymás mellett, és egyszerűen képtelenség előbbre jutni, mert ugye ők hallgatják az információkat, és megállnak, és ugye bevárják egymást. Csak éppenséggel ennek az a szépség hibája, hogy ilyeneket, mint mi, vagy más járókelőket akadályoznak, és ez borzasztó. Én utálom ezt a tömeget. Ugye azért is fontos a zsinagóga itt Córdoba szívében, mert ez az utolsó éppen maradt középkorból származó zsinagóga, és a 14. században egészen pontosan 1315 környékén épült. Egy icike-picike zsinagógáról beszélünk, ami azért is fontos megjegyezni, hogy icike-picike, mert már akkor is nehéz helyzetben voltak a Spanyolországban élő zsidók. Ugye a kiüzetés előtti időkről beszélünk. A falai aprólékos, igényes munkával vannak díszítve, kifaragva. Közben itt korábban már beszélgettünk a szűk utcákról, nézzétek a műsort. Szóval ott volt Maimonides szobra, aki a 12. században élő zsidó, tudós, filozófus volt, és orvos is, hozzáteszem, tehát egy roppant, sokrétű ember, és az a szobor egy fontos találkozási pont itt Córdoba belvárosában, a helyiek körében is, és láthattátok, hogy milyen hatalmas nagy tömeg volt ott. Amúgy szerintem a város az nagyon szép. Igen. Ezek az épületek, a virágok, hogy így ki vannak téve. Az feltűn nektek is, ugye, hogy minden házfalán, egytől egyig mindegyiken virágok lógnak. Gyönyörű. Messzire ez az autó nem jutott, pedig mi még felvettük a felvételeinket közben, és nézzétek meg, megint itt van. És átmegy rajtad. Ha nem mész el, átmegy rajtad. Nézd meg, hogy ez is milyen szép ez az épület, meg az is, az erkélyek. Lehet, hogy egy kicsit le vannak pukkadva, de annak ellenére nekem tetszik. De ez adja meg a városnak a hangulatát, mert a Reconquista előtt ez volt a főváros. Tele van az egész város tavernákkal, és általában még flamenco is van, szóval este, hogyha esetleg éhesek lesztek, akkor ügyetek be egy olyan bárba, ahol közben nézhetitek a táncot. Ez itt a Calle de las Flores, azaz a virágok kis sikátora, virágok kis utcája, mint látjátok, tényleg nagyon szűk, tele van virágokkal, és innen csodálatos rálátás nyílik a meszkitára, a különleges mecsetből épített katedrálisra. Nézzétek csak, milyen gyönyörű! Itt van ez a kis sikátor, tele virágokkal, és ott pedig a meszkitának a tornyát láthatjátok. És azért is különleges a meszkita katedrális, mert a 8. században kezdték el építeni, eredetileg egy mecset volt. És aztán a Reconquista után átalakították ezt a mecsetet gótikus, barokk és reneszánsz stílusra, és ráépítették még a tetejét és a harangokat, és ezáltal most egy katedrálisként funkcionál, de még mindig hordozza magán a mór stílus jegyeket. Hát ez engem is meglepett, körülbelül 500 000 főt számlált ez a hatalmas nagy város, már pedig hatalmas nagy volt az akkori időben, az olyan, mint most például egy 20 milliós metropolisz.
El tudjátok ti ezt képzelni? Jó van, gyere, nézzük meg a katedrális kertjét. Látod, akármennyire próbálták átépíteni a mecsetet, valahogy nem bírták mégsem, és ezeket a boltíveket sem. Szóval itt nagyon látszik a mórépítészet. Olyan jó itt a narancsfáknak a tövében, itt a katedrális udvarán megpihenni. Van szökőkút is. És most pedig menjünk le a folyópartra, annak a folyónak a partjára, ami Spanyolország és Andalúzia egyik legfontosabb folyója. Itt van a szökőkút mögöttem, és van egy csatorna, és hogyha ez teljesen megtelik, akkor úgy folyik el, hogy végig tudja öntözni a fákat. Ez szerintem jó megoldás. És 13 euró a belépő a meszkitába. Ez pedig itt a Plaza del Trionfo, és most megyünk és megnézzük a régi római hidat. Mondjuk a legyezőnek több értelme van, mint a labdának, az biztos. Igen, mert ugye legyezőt is használnak. A tánckor, ez is olyan jellegzetes mozdulatokat ad a nőknél, hogy így becsukja, meg kinyitja, olyan szenvedélyes, és olyan 4 eurótól egészen a csillagos égig vásárolható magadnak ilyen legyező. És ez pedig itt már a római híd, amin sétálunk keresztül. Mögöttem az újabb városrész, mögöttünk arrafele a másik irányba az óvárosrész, és a Guadalquivir folyón sétálunk át jelenleg, amit említettem már korábban, hogy Andalúzia és Spanyolország egyik legfontosabb folyója, Sevillán keresztül is elhalad ez a folyó, ott már sokkal szélesebb és hajózható is, mert itt ezen a részen sajnos még nem. Nézzétek meg, hogy miért. És Kolumbusz Kristóf is Sevillából lehajózott egészen az Atlanti-óceánig, hiszen ez a folyó odaömlik bele. Itt is lehet lovagolni Córdoba belvárosában is, még nem kérdeztük meg, hogy mennyibe kerül. Ugye nem beszéltünk még a tapaszokról, csak arról, hogy milyen jó tapaszozó helyek vannak, hogy kis adagokról van szó, de az eredete még eddig, a mostani pillanatig nem került szóba. Ugye 2 elképzelhető eredete van ennek a tapasznak, mind a 2 egy királyi rendelethez kapcsolódik, méghozzá ahhoz, hogy 13. Alfonz kasztíliai király az egyik monda szerint, vagy történet szerint azért hozta a királyrendeletet, mert hogy por volt akkor még az utcákon, nem mindenhol volt lekövezve, és volt rengeteg bogár is, és egy kis szelet étellel, hogy az emberek takarják le a poharukat, hogy a por és a bogár ne repüljön bele, azaz egy tapával, tehát tapasszal egyszerűen fedjék le. Ugye a tapa spanyolul fedőt jelent. A másik lehetséges variáció, az pedig az, hogy megbetegedett 13. Alfonz kasztíliai király, és egyszerűen az orvos neki azt javasolta, hogy az ételeket ne nagy adagokban fogyassza ebben a hatalmas hőségben, hanem kis pici adagokat egyen. Ez a 2 lehetséges variáció van. Ugye kijelenthetjük, hogy egyik spanyol városhoz sem köthető a tapasznak az eredete, viszont az biztos, hogy Andalúziából származik. Vannak azért itt is a hétvégén legénybúcsuk, mint láthatjátok, úgyhogy megy a parti. Azért állnak itt az emberek sorba ennek a háznak a bejáratánál, mert most van a virágfesztivál, és az emberek feldíszítik a belső kertjüket, kitesznek különböző virágokat, amiket meg lehet nézni, és kiválasztják majd a végén a legszebb kertű házat. Ugye ennek a virágfesztiválnak a története egészen az iszlám időkre nyúlik vissza, hiszen akkor is nagy hagyománya volt már ennek, hogy ezeket a belső udvarokat, azaz pátioszokat feldíszítették az emberek, ugye mozaikkal ki vannak rakva, ilyen mozaikcsempékkel a belső udvarok, és hűsítették így ezeket a belső udvarokat a forró andalúz nyarakon. És ugye a Merci is említette, hogy versenyre kelnek egymással ezek a kordobai házaknak az udvarai, kiválasztják majd a legszebbet,
és mi is betekintést nyerhetünk. Az UNESCO pedig 2012 óta az emberiségi szellemi örökségévé választotta ezt a fesztivált. Ide bejöttünk az utcáról, és olyan kellemes, hűvös van. Ugye le van fedve fölről egy hálóval, ilyet már korábban is láthattunk az utca fölött, és annyira kellemes, kicsit párás légkör van itt, isteni, és az illatok, kárhogy nem érzitek. Ez nekem nagyon tetszik. Imádom a virágokat. Itt is van egy ilyen patios. Menjünk be ide és nézzük meg, hogy melyik szebb. Az első hely, ahova bementünk, nekem jobban tetszett, nagyobb is volt, több virág volt, és hűvösebb is volt. A másik az olyan... tudjátok. Megérkeztünk, jó nagy forróság lesz a kocsiba. Nagy szellőztetés. Napon álltunk. Y somos la orquesta que han venido a escuchar. Y prepárense bien mi gente porque la fiesta va a empezar. Eso es, prepárense mi gente. Muévete mi gente con el ritmo que te traigo. Escucha bien mi ritmo que te traigo. Gózalo, gózalo. Sí, disfrútalo, disfrútalo. Hát elhagytuk már Cordobát, és most körülbelül félúton járunk, Alcalá de Realban. Megálltunk egy kicsit pihenni, elmentünk WC-re, egy nagyon jó kis ilyen pihenőhely van itt, van benzinkút, van étterem, lehet enni, inni, pihenni, és nézzétek csak ott a háttérben, így a semmi közepén vagyunk ilyen dibbes, dobos vidéken, és egy csomó oliva ültetvényen keresztül jöttünk, és ott van fönt egy gyönyörű szép erőd. Annyira jól néz ki, így a hegynek a tetején lobog a spanyol zászló, festményre való. Most te komolyan a sört hűtöd, és még véded is a nap ellen. Jó, kell a műsor, meg a hideg sör, ha este megérkezünk a szállásra. Ez nem műsor. Annyira sikerült bejönnünk Granadába, hogy konkrétan itt van mellettünk a katedrális. Hogy csináltad? Nem tudom. Összegezve Cordobát, nekem nagyon tetszett a város, érdemes oda ellátogatni, tényleg szép, de most megérkeztünk Granadába, viszont ezt csak a következő részben fogjátok látni. Hogyha tetszett ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, legközelebb találkozunk, tartsatok velünk, sziasztok!